mint egy fontos témakör, az önkifejezésnél nagyon sokszor, akár külsőben, akár ugye verbálisan, azaz ugye a beszédben, próbáljuk azokat utánozni, akik a példaképeink, ha jó, ha nem jó. Mi jónak tartjuk, őket szeretjük, rajongunk érte. Nem. Azt szoktam mondani, és az előző előadáson is ugye elmondtam, maradjunk önmagunk. Ha gyerekcipőben jár az önkifejezés, akkor 2 lépést szoktam javasolni. Alakítsanak ki egy olyan személyiséget magukból, amelyiket általában kedvel a társaság, vagy amit kedvelnek ugye mondjuk az ellenkező, nem a lányok, a hölgyek, amelyik szórakoztató, amelyik jókedvű, amelyik hozzá tud mindenhez szólni, amelyik olyan valamilyen szinten központi figura, ha nem is mindig a társaság középpontja, de lehet vele társalogni, vagy össze lehet nevetni, megérti azt, amit a másik mond, és mindig van egy zsebében, a tarsajában egy olyan téma, amit fel tud hozni. Vagy egy olyan kis poénforrás, vagy egy sztori, amit el tud sütni. Ez a külső burok, ez az, amit ad azoknak, akikkel felszínesen találkozik. Hogy már legyen egy szeletke magából, és ugyanúgy, mint ugye mondjuk egy kezdődő munkakapcsolatnál, vagy egy párkapcsolatnál, ugye a jobbik innyit mutatja fel, azt mutatja meg. De azt nem fogja elmondani a hogy vagyra, hogy hát egyébként nagyon rosszul vagyok, mert ez történt, nem tudom, a munkahely, a barátnő, nem tudom, a reggel is se úgy sikerült, tehát nem kezdi el beavatni. Kösz, jól vagyok, és te érdeklődő, nyitott, figyelmes társasági ezáltal. És kedvelt, és pozitív. Tehát ez legyen ugye egy felszíni, amit mások felé tud mutatni, de önazonos tud maradni. És közben az önkifejezésével legbelül nyer információkat arról, hogy magára hogy reagálnak, illetve arról, hogy maga hogy éli meg ezeket a helyzeteket. Tehát nem teszi ki, nem nyitja be magát teljesen. És akik pedig úgymond az intim szférájába tartoznak, akár már átkerülnek ugye az idő, az elmélyült emberi kapcsolat által ugye a belső dologba, akik közel állnak magukhoz, ott már meg lehet azt mutatni, hogy én igazából ilyen vagyok, ez a bajom, ezt szeretem, ez a jó. De egy kicsit azért alkalmazkodni ugye előtte ahhoz, amit úgymond a társaság, a társadalom elvár. Jó, de úgy, hogy önazonosan. Ez persze leginkább ugye, mind a megjelenés, hiszen az öltözködéssel is ugye nagyon sokat üzenünk, a testtartásunkkal is, a testtudatunkkal, a tekintettel, ami nagyon kérdés és figyelem van a tekintetében, és azzal is, hogy hogyan beszélünk, a hanghordozásunkkal is. Ezt lehet végig tudatosan tenni, amikor valakivel csak felszínesen szeretne, vagy addig még csak felszínesen kommunikál, és úgy fejezi ki magát. És aztán később